Sziasztok gyerekek, ez itt a Funkafk második része, és nincs itt velem senki, akkor kezdjük is. Menjünk csapkodni gyerekeket, nem erre. Vállalkoznunk egy picit. Feljövünk, és akkor kicsapkodunk itt emberkéket. Akik kimerészkedtek, jön ki. Csak előttem veszünk egy tűzáróságot, hogy ilyenekkel ne legyen gondunk. Szupi! Milyen burgonya? Isten császára buresz! Most se kicsi. Gyere, ha mersz. De gyere ki PvP-zni, ne benkuksoljál. Emlékezz spawnra, mert itt aztán nem fog semmi történni. Itt ezek nem jönnek ki. Super spawn. Titán Kari tud diaszettet lehívni? Hát, ha én ott megmondanám neked, meg kell, hogy ölnének. Hol azt jó? Diaszetke. Ó, hát gyárkóc, gyere ide! Oké, ez hullik tudkó. Azért. Hát nem tudom mit csinálni. Ó, még egy áldozat. Hát beleszálljunk. Hát ott is nem császárban van a gyerek. Ez meg le fog lökni. Nagyon úgy érzem. Nem löksz le. Jó kisfiú vagy. De lelöksz. Rossz kisfiú vagy. Bár azért én is gyökér voltam, azt meg kell hagyni. Nincs. Elég PvP dús ez a Funkcraft, vagy mi a neve. Hát akkor csapassunk egyet. Pro, író. Az mindig jó jön pótszetnek. Isten császárt fel. 32 anyalma. 4 OP. Még egy kis erőpocsön. Pocsön. Egy erőpocsönbe iszunk itt. Aztán let's go. Beavatkozunk egy kis PvP-be. Hát az mindig jól jön egy videóba. Szerintem. Ez nem PvP terület. Na nem mondd. Ezt hullasztjuk, ez szuti hullik. Csak hullik. Ne fuss! Elesett. De jó, még valaki. Na gyere! Vállalkoztál. Ez 2 vs 1, ez nem tetszik. Szerintem megint veszünk egy tűzállóságot, mert végül is nagyon sok pénzünk van. És a sose árt. Egy gyorsaságot vettünk. Oké. Mi van? Most mi nem vesz? Nem mindegy. 2-t vettünk. Meggrat magamnak. Egyet beiszunk, egy erőpóson, egy gyorsaságot. Aztán mehetünk a kicsapkodásra.
Anyám. Mirekedjünk OP-t. Visszafut. Ja, nem tetszik. Nem tetszik. Na gyertek. Nézzünk körül. Menjünk erre a City. Nagyon megijedtem. Ez is. Nem kicsit kell lennie. Ó, elnézést, hogyha halkan beszélek, csak most így akarok. Ennyi. És bele kell ugranom ide is, hogy ne. Hát akkor lefajtolztuk ezt a Dávid gyereket. Még bírja az Isten császárunk. Hát szerintem most 30 FPS-ünk van, az elég jó. És itt láttam nevet, nagyon szép ez a havas rész. Nem az, hogy nem szép, meg ilyen. De ja. Menjünk fel a lépcsőn. Gondolom nem veszít senki, tehát tök mindegy. Még egy OP-cse kellett bennünk, és lefajtoltunk egy embert. Igen, olyan statisztikát látjátok, ha látjátok. Nem vagyok a legjobb. Na de jó, gyárka. Az nagyon szépen hullasztottuk, azért azt meg kell hagyni. Kardja, ja. Mesteri. Ennyi jó, de viszont volt erőpósonja, ami elég jó. Hát, ez profi, értitek? Profi. Szerintem most vége lesz a videónak, csak felmegyek ide. Az ilyen gyökér se lehet egy ember, gyerekek. Mégsem. Gyere! Jó, inkább felmegyünk, mihez még meghalunk. Nem. Hát akkor sziasztok gyerekek, ez a videó ennyi is lett volna. Ha tetszett ez a PvP-s rész, akkor lájkolj és iratkozz fel. Én Matyi King voltam. Sziasztok!